Emberi sorsok. Talán ezt a címet is viselhetné az a kisfilm, amelyet a Kelemérben élő Nagy Fruzsináról készítettünk, aki 2008-ban egy súlyos betegség következményeként veszítette el látását. Fruzsina nem adta fel, és felnőtt módjára viselte, és viseli el a sötétség világát. Szülei a sok megpróbáltatás ellenére mindent elkövetnek kislányuk gyógyulása érdekében. 2008. október 14-én kerültünk be kórházba, és onnétól kezdve egy olyan hét múlva elment a látása. Ha lesz valami javulás, annak örülünk, meg annak abba bízunk még egyelőre, de ezt előre nem tudja senki sem. Fruzsina minden reggel a keleméri iskolabusszal utazik be a Putnoki Serényi László általános iskolába, ahol az iskola vezetése, valamint diáktársai önzetlenül segítik a tanulásban, valamint az intézményen belüli közlekedésben. Nagyon hirtelen történt az egész, de úgy gondolom, hogy elég hamar sikerült elfogadnom. A braille-írás az elég könnyen megtanultam, és így a tanulás is mondjuk elég nehéz, de megtanulom. Hogyan fogadtak a diáktársaid? Nagyon segítőkészek voltak mindenben. És maga az iskolában, tehát jól érzed-e magad? Igen, nagyon. Tehát teljesen. Nem fárasztó ez számodra, azért Kelemérből jársz be? Amúgy nem fárasztó így. És jársz a Vakok és a Gyengéllátók Intézetébe, és ott mit szoktatok? Ott is tanultok? Hát ott van, amikor órán vagyok bent a többi gyerekkel, de most jobban nekem a közlekedés volt. Hogyan érzékeled azt, hogy minden évszak más, és te ezt már nem láthatod? Hát eleinte nagyon rossz volt, de már úgy elfogadtam így ezt az egészet szerintem. Így. És azért bízol benne, hogy egyszer még látod a fényeket? Igen, nagyon bízok benne. A tanulás egyébként hogy megy? Hát eddig csak ötöseim vannak, meg fél évkor is kitűnő voltam, úgyhogy nagyon jól megy. De nehéz a tanulás neked? Nem sokkal másabb, csak én kicsit nehezebb nekem, de úgy megtanulom, elég könnyen tanulok, mondjuk, úgy szerencsém van ebbe. Van-e kedvenc tantárgyad? Igen, van az angol, az irodalom és a kémia, azt nagyon szeretem. A kémiának külön szabályai vannak, ez egy elég nehéz tantárgy, és hogy ezt kedveled, ezt választottad? Nem tudom, úgy megszerettem. Gondoltam először, hogy nehéz lesz, de nem, úgy szeretem. És mi a hobbid, mi a kedvenc időtöltésed? Olvasás és a zenehallgatás. És van-e valami vágyad, elképzelésed? A gimnáziumba szeretnék majd menni, de úgy még annyira nincsen, hogy még mi szeretnék lenni. Fruzsina kitartása még nekünk, felnőtteknek is példaértékű, melyet mi sem bizonyít jobban, hogy minden tantárgyból kitűnő tanuló. Az intézmény vezetőjének, Markovicsné Demeter Edinának kifejezetten pozitív véleménye van a látássérült kislányról. Én úgy érzem, hogy Fruzsina egy nagyon-nagyon intelligens és értelmes kislány. Ő nagyon hamar fölfogta ennek a betegségnek a velejáróit, földolgozta, és mivel ő már előtte is egy közösségi ember volt, és megszerette az iskolánkat, beilleszkedett az osztályba, az iskola közösségébe, ez a betegség őt nem gátolta meg abban, hogy ez a továbbiakban is így legyen, és így is maradjon. Az iskola Fruzsi számára a második otthont jelenti, ahol jól érzi magát. Tanulmányaihoz a legmodernebb technikai eszközöket is nagy hozzáértéssel használja. Önbizalma, kitartása, valamint betegségének elfogadása mellett bizakodóan tekint a jövő felé, melyben a remény mellett mindig ott csillog a fény. Amíg te látod a napfény ragyogását, én érzem annak éltető melegét. Érzem a virágok pompázó illatát, az emberek igaz, őszinte szeretetét. Még sejtem a körülölelő világot. Tudom, és bennem él a remény, hogy egyszer majd szememben, mint a tiédben, újra megcsillan a fény.